Sziasztok! Ma a New York Zoo-val játszom egy egyszemélyes játékot. A játékszabályokra nem fogok külön részletesen kitérni, ugyanis erről van egy külön videóm. Így aki a szabályokra kíváncsi, az nézze meg azt. Abban igyekeztem elég alaposan, részletesen összeszedni mindent. És újra nézve talán csak egy dolog maradt ki. Mégpedig az, hogy amikor egy ilyen állatvásármezőre érkezünk, akkor vagy a két ott látható állatot vehetjük el, vagy helyettük egy tetszőleges állatot elvehetünk. Az egyszemélyes játékmód csak néhány dologban tér el. Egyrészt az egyik kimondottan egyszemélyes játéktáblát kell választani. Én most ezt az oldalt fogom használni, így kapok egy szurikátát és egy flamingót. A másik eltérés a több fős játékhoz képest, hogy minden ilyen bevágásban, ilyen öbölben csak kettő lapka van, tehát a megszokott módon kell előkészíteni a játékot és a legfőső lapkát levenni, vagy már fel sem rakni. A harmadik és egyben utolsó különbség a többfős játékhoz képest pedig maga a lépés, amit az elefánttal meg kell tenni, ugyanis vagy a következő ilyen állatvásármezőre lépünk, vagy pedig valamelyik ilyen képpel felfelé fordított lépéslapkát kell használni. Amikor ilyet használok el, akkor azt le kell fordítani, és majd legközelebb akkor lesz újra elérhető ez a lépés, amikor már mindent felhasználtam ezek közül, tehát mindegyik képpel lefelé szerepel, vagy amikor mindegyiket vissza kell fordítani képpel felfelé, és újra lehet használni a lapkákat. A cél pedig ugyanaz, meg kell töltenem az állatkertemet, tehát ezeket a barna mezőket. Még mielőtt az elefánt kétszer körbeérne itt a központi táblán, és minél korábban történik ez meg, annyival több pontot kapok, annyival sikeresebb vagyok. Ha pont akkora telik meg az állatkertem, amikor az elefánt másodszor lép ide, akkor ugyan sikerült, de 0 ponttal zártam. Ha pedig később telik meg az állatkertem, akkor annyi mínuszpontot kapok, amennyi mező a kezdő mező után van. Bele is vágok, nézzük, hogy sikerül. Először is lépek egyet. Tehát elveszem ezt a lapkát, és mondjuk ide berakom, és egy szurikátát rakok rá. Ahogy említettem, a következő állatvásármezőre rá lehet lépni lapka felhasználás nélkül, de persze lapkával is el lehet lépni, most nem tudnám megtenni, mert egyre van, úgyhogy ezt most csak simán rálépek. Itt kapok egy pingvint és egy kengurút, ezeket berakom ide. Azt hiszem, most felhasználom a kettes lépést, és akkor lépek egy-kettőt. Ezt tudom berakni, mégpedig szerintem ide fogom berakni így, és arra rárakok egy kengurút. Így. Itt ugye szaporodnának a sarkirókák, de nekem nincs egy sem. Úgyhogy most megint azt válaszom, hogy tovább haladok a következő ilyen állatvásármezőre. Ott egy kengurút és egy szurikátát kapok, és mind a kettőt behelyezem már lent lévőre. Itt a lépéslapkák közül a 4 plusz azt jelenti, hogy legalább 4-et kell lépni, és az elég problémás, mert ugye nem szeretnénk túl gyorsan végigírni itt a táblán, de valamikor el kell használni, és lehet, hogy ennek most jött el az ideje. Felhasználom a 4 pluszost, azaz lépek 4-et, 1, 2, 3, 4, ezt elveszem, és mondjuk ide rakom, és rárakok egy flamingót, és van itt egy szaporodás, itt a szurikáták szaporodnak, így ide kapok egy szurikátát, és hol is van, igen, ez itt ugye azt mutatja, hogy egy fős játéknál is igaz az, ami kettő, illetve három fős játéknál, hogy amikor szaporodás történik, akkor van egy bónusz szaporodás, tehát én kiválaszthatom most a kengurukat, és ők is szaporodnak. Most mindenféleképpen a következő ilyen állatvásármezőre lépek, és egy flamingót ide berakok, egy kengurút pedig ide. Ezt a formát elég vonzó elvenni, úgyhogy most lehet, hogy ezt kihagyom, és azt mondom, hogy hármat lépek. Egy, kettő, három. Ezt berakom ide, és most lehet, hogy azt fogom csinálni, hogy ide kettő kengurút átrakok innen, így. És tovább megyek a következő állatvásármezőre, kapok egy flamingót, meg egy pingvint, a pingvint ide rakom, a flamingót viszont a saját lapkájára. És szaporodnak a flamingók, tehát kapok ide egy flamingót,
És azt fogom választani, hogy a szurikáták szaporodjanak még a bónusz szaporodásnál. És egy kicsit elszámoltam magam, ugyanis a nulla maradt már csak ilyen lépéslapkaként, így mindenféleképpen állatvásármezőt fogok tudni aktiválni. És ezzel most igazából az a probléma, hogy el fogok veszíteni egy állatot emiatt, de muszáj felhasználnom. Tehát nullával újra ezt aktiválom, ahol most vagyok. Tehát kapok egy pingvint és egy flamingót. A flamingót be tudom rakni ide, a pingvint pedig ide. És ez igazából amiatt kellemetlen most, mert nem lesz helye a flamingónak, tehát minden flamingót leveszek innen. Ez itt megtelt. És ugye egyet berakhatnék az egyik házamban, hogyha üres, de ezt nem teltem most meg. Ezt az egy flamingót veszítettem el igazából. De amikor megtelik egy mező, akkor választhatok egy ilyen látványosságlapkát, és természetesen a legnagyobbat fogom elvenni, ezt berakom ide. Most felfordulnak a lépéslapkák, egy picit nagyobb szabadságom van, és az egyestel is használom, átjövök ide, és ezt mondjuk ide rakom, és erre kettő pingvint is rakok. A következő ilyen állatvásármező jöhet, egy kengurúval és egy sarki rókával. A kengurút berakom ide erre a nagyobbra, a sarki rókát meg ide rakom, ahonnan a pingvineket elvettem. Oké, most elhasználom a kettest, ide lépek, és ezt ide rakom, és mondjuk rárakom ezt a pingvint. A következőnél nem használok lapkát, hanem rögtön ide megyek a vásármezőre, és egy pingvint, illetve egy szurikátát elvehetek. Pingvint ide rakom, a szurikátát... Ó, elfelejtem megcsinálni a szaporodást vissza, tehát ezt visszarakom egyelőre, és ugye az történt, hogy itt álltam. Igen, ideig kell csak visszajönnöm, illetve nem, ezt még visszaveszem. Elfelejtettem a szaporodást, tehát így álltam előttem, és ezt a kenguru szaporodást végre kell hajtanom. Tehát egyrészt ide jön egy kenguru, másrészt ide jön egy kenguru. És akkor választhatok egy bónusz szaporodást, az pedig legyen itt a szurikátáknál. Ja, de úgyis, hogy eléptem, akkor ez így volt. Bocsánat, kicsit összekavarodtam, de ez így most rendben lesz. Tehát igazából ezt megcsináltam, beraktam ezt a lapkát, erre ráraktam a pingvint, és utána kell megcsinálnom a kenguru szaporodást, azt most megcsináltam, és bónuszként ezt, tehát most rendben vagyunk. És most jön az, hogy tovább megyek csak simán erre a mezőre. Egy pingvinért és egy szurikátáért. A pingvint ide rakom másodiknak, a szurikátával pedig megtelik ez. Egyet kivehetek egy üres házba, a többit kiveszem. Hát talán célszerű a legtöbb mezőt foglaló lapkát választani, úgyhogy ezt így lerakom. Ezt követően a 4-es használom fel. Azt mondja, hogy 1, 2, 3, 4. Ezt fogom elvenni. És ez, ha minden igaz, akkor pont ide befér. Remek. Ezt a szurikátát rárakjuk. És akkor az történik, hogy itt szaporodnak a pingvinek, tehát ide is. Hoppá. És ide is. Jön egy pingvin. A bónusz szaporodás meg valamelyik kengurúnál fog történni. Nincs túl sok választási lehetőség. Mind a kettőnél kettő üres mező van hátra, tehát igazából mindegy. Na, megérkeztünk először a kezdőmezőre. Kapok egy sarki rókát és egy flamingót. Na, a sarki rókát berakom a másik mellé. Az úgy rendben lesz. A flamingót pedig, hát, vagy berakom oda, vagy várok kisebbet, de nem sokkal kisebb lesz. Nem tudom. Jó, berakom ide. Na, nulla meg három van. Na, most figyelnem kell, nullával az előbb befűröttem egy kicsit. És lehet, hogy akkor azt csinálom inkább, hogy amit elvettem flamingót, mégsem rakom be, hanem ide kirakom, hogy azzal kicsit rugalmasabban bánhassak. Mondjuk most tovább lépek megint egy ilyen vásármezőre, egy pingvint és egy kengurút kapok. Ezt ide rakom, itt már csak egy üres mező lesz utána, ezt meg ide rakom, ez így megtelik. Tehát az történik, hogy egyet visszarakhatok az egyik házba, a többit meg leveszem róla. És most elvehetek megint egy ilyen lapkát, legyen ez, ide. Szerintem most duplázunk, nyomok egy nullát,
Azaz kapok megint egy kengurút és egy pingvint. A pingvinnel ez megtelik. A kengurúnál pedig az van, hogy ezt berakom ide, és mindig amikor egy ilyen lapkára egy állat kerül, akkor az egyik házból is bekerülhet egy, tehát ez is megtelik. Nézzük, mondjuk levesszük ezeket, és egyet berakhatok ide. Innen elveszem ezt, és ide berakom. Aztán pedig innen visszaveszek egyet, a többit visszarakom, és megint elvertek egyet, hát a hármas a leghosszabb, az jó is oda szerintem. Aztán meglátjuk. Jó. Ugye most vagy hármast használok el, 1, 2, 3, vagy pedig simán ide megyek. Bármiket választhatom, annyiból lehet előnyös, hogy elhasználom a hármast, mert onnantól kezdve bármit használhatok. De mondjuk most még azt fogom csinálni, hogy csak simán ide jövök. Kapok egy kengurút, meg egy szurikátát. Kenguru, szurikáta. Melyek a legkisebb mezők? Mondjuk ide rakom a kengurút, erre a mezőre, és akkor átrakhatok még egyet. A szurikátát pedig oda, ahol amúgy is van szurikáta. Van egy sarki róka szaporodás, tehát egy sarki rókát kapok. Illetve ugye az történik, hogy választhatok még egyet, és én a pingvineket fogom választani. Ők tehát itt szaporodnak, és amikor ide kerül egy állat, akkor még egyet berakhatok. Bízunk benne, hogy hamarosan ez is megtelik akkor. És akkor most fogom elhasználni a hármast. 1, 2, 3. Ez egy elég jó lapkának tűnik. Így mondjuk akár ide. És hát, mondjuk rárakom a flamingót. Most elérhetővé válik az összes lépés lapka. És lehet, hogy ezt el is használom rögtön a nullát. Ja, csak annyi, hogy akkor át kell raknom valahonnan máshonnan egy állatot. Aha. Az mondjuk lehet, hogy mégsem, mert ez a lapka, ez jó, ez jónak tűnik, de ugye az a hátránya akkor, hogy most valahonnan máshonnan át kell raknom ide állatot, és mondjuk lehet, hogy ahogy így nézem, ugye kenguru az nagyon sokára lesz, hogy szaporodjon, szurikáta az most fog szaporodni, tehát a szurikátát azt nem érdemes átraknom, ugye azt is kellene nézem egyébként, hogy utána meg itt fog berakni, már nincs olyan sok lehetőség. Mondjuk ez elég jó lehet ide, valahova, ahogy nézem. Tehát ez mondjuk, hogy is? Vagy mégsem megtréfált engem ez a forma. Nem, mégsem. Az nem lesz jó, de mégsem. Az ugye ezt berakom ide. Az jól mutat persze. Csak utána kérdés, hogy tudok-e bármit rakni. Ezt még mondjuk be tudnám rakni, és van egyesem. Az jó lehet. És akkor utána már csak kettő, és igazából csak állatmezőkön kell haladgatnom utána, és egy hármast előnyönöm, meg egy egyest, az nem tűnik kivitelezhetetlennek. Jó, akkor csináljuk azt, hogy most elhasználom a nullát, mert el is fordítottam, nullát elhasználom, és ezt ide rakom, erre meg mondjuk rakunk, mondjuk állatunk kettő pingvint. Aztán elhasználom az egyest, átjövök ide, elviszem ezt, és ezt berakom mondjuk így ide. Erre meg igazából majdnem bármit beáldozhatok, mondjuk egy kengurút átrakok ide. Hol van a kenguru szaporodás? Az még odébb van. Jó. Szaporodnak a szurikáták, tehát kapok egy szurikátát, és kérjetek egy bónusz szaporodást. Legyenek itt a sarki rókák, tehát még egy sarki róka jön ide. Ezt követően ide lépek. Van egy kenguru, és van egy flamingó. Mondjuk így, és így. És mivel innentől kezdve igazából egy lapka sem jó nekem már erre a hármas egyes mezőre, tulajdonképpen azt kell elérnem, hogy ilyen bónuszokat töltsem fel ezeket a helyeket. Úgyhogy a következő állatvásár mezőre lép fel, kapok egy szurikátát és egy sarki rókát. A szurikáta az jó lesz ide, a sarki róka ide, megtelik, egyet berakhatok, többit leveszem, elvehetek egy bónuszt, ezt a hármast fogom elvenni ide, és igazából a következő mezőnél meg is leszek, mert ha átrakom ide a következő állatvásár mezőre, kapok egy
függvényt és egy flamingót. De nem is ez a lényeg, hanem hogy a flamingók szaporodnak, és még nem is ez a lényeg, hanem hogy van egy bónusz szaporodásom, és ezt itt a szurikát ellen fogom érvényesíteni, tehát itt megtelik, egyet kirakhatok, ez innen lekerül, és egyetlen egy lapkával lefettem ezt az utolsó üresen maradt mezőt is. Ez azt jelenti, hogy most ebben a pillanatban teljesítettem a játék végi feltételt, tehát végül is nyertem, és tulajdonképpen minden mező, ami még eddig a kezdő mezőig hátra van, plusz egy pontot ér nekem, tehát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ponttal zártam ezt a játékot. Ha ti is kipróbáljátok ezt az egyszemélyes játékmódot, írjátok meg, hogy nektek mennyi pontotok lett. Illetve van ezen egy másik oldal, itt nagyobb a játéktér, tehát több mezőt kell lefedni, és 4 ház van, tehát ennyiben tér el a másik oldaltól. Köszönöm, amennyiben megnéztétek ezt a részt, kommenteljetek, lájkoljatok, iratkozzatok fel bátran, de a legfontosabb, hogy játsszatok sokat. Sziasztok!